81. január 8-án buktam be. Tolnaiba kerültem, utána kerültem Markóba, onnan meg ide. Meddig leszek még itt, 21 éves koromig. És még 21-se leszek, és szabadulok. Hát engem emberölésért ítéltek el, mint a gyilkosságért. Hát leülöm azt a 11 évet is. Más nem tudok csinálni. 5 évet. Halált okozó súlyos testsértés. Hát azt szólítaná, hogy nevelőgyilkosság volt. 10 és felett, utána küldött még az intézet fél évet. Így van 11 összesen. Most roblása. Csak ennyi volt az egész. Ezért kaptam 5 évet. Súlyos testsértésért vagyok itt. Illetve volt előtte még egy felfüggesztett 4 hónap gyermektartási tartalékom, amivel ezt most hozzávágták, és így együtt kaptam 11 hónap börtönt összbüntetésbe. Ebből gyakorlatilag most leülök 8 hónap és 10 napot, mert a többi a kedvezmény, éppen napokban kaptam meg a kedvezményt, tehát most 12 egész napon van még vissza itt a börtön. Most már vigyorgok.